fal felé tartok, egy messzebbi szakaszra a várostól, ami kevésbé turistás. Úgyhogy szerintem ez sokkal jobb lesz így. Majdnem 2 órát utazunk autóval, és megismerkedtem egy olasz sráccal, itt van velem. Ő az új társam erre a sessionre. Úgyhogy meglátjuk, nagyon izgatottak vagyunk. Right, Roberto? We are so excited. Yes. Gonna bring them to a nice place. Right. Yeah, they like it. Viszlát később. Azt gondolom, itt lehet majd a jegyeket megvenni, és valami busz visz föl majd minket innen a falhoz. Mielőtt ez a fal Kína szimbóluma lett volna, valami egészen más volt. Krisztus előtt a 7. században, a hadakozó fejedelemségek korában Kína még nem volt egységes birodalom. Queen Zhao Yan, Wei és más államok egymással háborúztak. Mindegyik saját védelmi rendszereket épített. Döngölt földből, fából, egyszerű erődítésekből. Ezek nem monumentumok voltak, hanem katonai szükségletek. Az északi határ instabil volt. A sztyeppei nomád törzsek, kiváló lovasíjászok gyors rajtaütésszerű támadásokkal fenyegették a földművelő, letelepedett államokat. A mobilitás volt az előnyük, a fal ennek ellensúlyozására született. Krisztus előtt 221-ben fordulat következett be. Qin Shi Huang Ti, a Qin dinasztia uralkodója, egyesítette a hadakozó államokat és megalapította az első egységes kínai birodalmat. Ahelyett, hogy lebontotta volna a korábbi védműveket, összekapcsoltatta és kibővítette őket. 100 000 katonák, parasztok, elítéltek dolgoztak az építkezésen, sokan életüket vesztették. Amit ma nagy falnak nevezünk, az soha nem egyetlen fal volt. Egy évszázadokon át bővített, átalakított, részben elpusztult védelmi rendszer volt. Ez elég komoly kihívás ide föl szakadni. Nem modern értelemben vett országhatár, hanem katonai eszköz, jelzőrendszer, csapatmozgási útvonal, pszichológiai határ. És még nem ez volt az a fal, amelyet ma látunk. Come on this way! A ma látható fal nagy része nem a Qin korból származik, hanem a Ming dinasztia idejéből. 1368-ban a Mingek megdöntötték a mongol Yuan dinasztiát és visszaállították a Han kínai uralmat. De az északi fenyegetés nem tűnt el. A mongol erők visszahúzódtak a sztyeppére, majd újra szerveződtek. A 15.-16. században a határmenti rajtaütések felerősödtek. A Ming udvar stratégiai döntést hozott. Nem csupán mozgó hadsereggel védekeznek, hanem megerősített, kőből és téglából épített határvonalat hoznak létre. Ez már mérnöki léptékű építkezés volt. Téglafalat, faragott kő, mészhabarcs, vízelvezető rendszer, szabályos távolságokra elhelyezett őrtornyok. Füstjelekkel nappal, tűzjelekkel éjjel kommunikáltak. A fal egy összefüggő riasztó és védelmi hálózat volt. A meredek lépcsők nem véletlenek. A fal a hegygerinceket követi, nem a völgyeket. Így biztosította a maximális kilátást és a védelmi előnyt. A szinte mászhatatlan emelkedők a támadók számára komoly akadályt jelentettek.
de a hegygerincek izolációt is jelentettek. Az ellátás nehéz volt, a fenntartás költséges. A távoli szakaszok fenntartása állandó erőforrást igényelt. A 17. század elejére a Ming birodalmat belső válság gyengítette, korrupció, pénzügyi nehézségek, parasztfelkelések. 1644-ben a dinasztia összeomlott, nem azért, mert a fal áttörhetetlen, hanem mert a birodalom belülről bomlott fel. A mandzsu csapatok a Shanghai hágon keresztül vonultak be. Megkezdődött a Qing dinasztia korszaka. A fal sok szakasza, különösen a távoli, hegyi részek elvesztette stratégiai jelentőségét. Katonák nélkül, finanszírozás nélkül, cél nélkül lassan pusztulni kezdtek. I think it's almost the highest peak. Ma évente milliók látogatják a nagy falat, de jellemzően egyetlen könnyen elérhető részt. Peking közelében található Badaling a legrestauráltabb és leglátogatottabb szakasz. Megerősítették, újjáépítették, turisztikai infrastruktúrával látták el. Látványos, de részben rekonstruált. A Ming-kori fal több mint 70%-a ma romos vagy teljesen összeomlott állapotban van. Az olyan szakaszok, mint ez, 2,5 órára a fővárostól nehezen megközelíthető hegygerinceken nagyrészt érintetlen maradtak. Nem azért, mert jelentéktelenek, hanem mert nehezek. Van itt egy ellentmondás. A restaurálás hozzáférhetővé teszi a történelmet, de közben részben újra is alkotja azt. A vad, helyre nem állított szakaszok megőrzik az eredetiséget, de az eredetiség csenddel, omlással és veszéllyel jár. Itt állva, tömeg nélkül, árusok és korlátok nélkül a fal kevésbé tűnik turista látványosságnak. Inkább egy katonai szükségből született emléknek. Nem turistáknak épült, hanem túlélésre. És ezen a helyen ezt még mindig érezni lehet. A nagyfal teljes hossza a természetes akadályokkal együtt több mint 21 000 kilométer. Ez több mint Lisszabon és Moszkva közötti távolság 5-szöröse, majdnem a Föld egyenlítői kerületének fele. Átlagosan 6-7 méter magas,
a tetején 4-5 méter széles. De itt állva ezek a számok eltűnnek. A fal nem azért lenyűgöző, mert hosszú. Generációkon át újra és újra felépítették. Nem legyőzhetetlen volt, hanem kitartó. És ezen a csendes, elhagyott szakaszon talán közelebb érezni az eredeti jelentését, mint bárhol máshol.